Olyasmit rajzol, hogy hogyan kell csajokkal így beszélni. Pontosan így van. Na. Az emberek többsége egy fogságban él. Egy fogságban él. Ez jótól? Fogságban él. Ez a fogság. De a fogságban nem jó lenni, ebből lesz egy ébredés. Ebből viszont lesz egy konfliktus. A javaslat, hogy mai napon hozzunk egy szép nagy vonalat. Igen. Én már korábban húztam ide egyet. Hozzunk egy, mányadika van, 20, de nem, harmadika van. Tehát holnap reggel ott tessék ébredni a szabadságba. Kell lenni jobb hely? Nem. Szabadság nem. Fogságban nem jó lenni. Ébredés, konfliktus, ez nem jó hely. Ha le tudja küzdeni a problémáit, ezt a zártságot, mert azért ez most csak egy zártság, Márton, fogadjuk el. Jó, hát fogadjuk el. Ez testbeszéd, tehát ez nagy vitát nem csaphatunk. Testbeszéd azt mutatja, hogy a Márton be van zárva. Hogyha maga ki tud szabadulni, akkor itt lesz a szabadságban. Jó hely? Persze. A világ legjobb helye. Legjobb, igen. Világ legjobb helye. Mindenképpen. Jó? Tehát ez volna az én rövid történetem, amit el akartam önöknek mondani. És ezt a vonalat akkor én valahol én is meghúzzam, mint ahogy meg... Kell húzni egy vonalat, mert ugye ami a múlt, tehát a harmadika, éjfélek a harmadika befejeződik, Igen. múlt az történelem. Nem tud vele mit csinálni. Most a World Trade Centerről hiába beszélgetünk itt egy órákat, hogy jaj, mi történt, másik világháborúban hányan haltak meg, teljesen mindegy. Mi lesz holnap után, az viszont izgalmas. Elnézést a kérdés, hogyha valaki bekerül a szabadságba, mennyi ideig marad ott? Ameddig akar. Nagyon fontos. Tehát ameddig ott akar maradni, ott is marad. És miért ne akarna ott maradni? Az emberek többsége higgyel, ott szeretne lenni, de nem jön össze. És a Márton pár napon belül össze fogja. Ma éjszaka, hát ha leveszi a Rondás Lóri, akkor... Bocsánat, én kimondom, nem biztos, hogy mindenki fog meg örülni, az emberek szeretnek szenvedni. Hogy miért ez nem tudjuk. Ahogy én is kicsit olyan vagyok, hogy szeretem magamat így gyötörni. Szeretnek szenvedni. Igen. Nem tudom miért. Pedig, hogyha ezt, az a baj, hogy én megyek itt a metrón, a villamoson, hát sok ilyen fasz jön, az biztos. Így jó, de ez mondjuk gazdasági, meg szociálkonomiai dolgok, azért közel játszhatnak. Értem. Tehát 1905-ben, 3-ban, 25-ben is. Tehát szegénység volt, problémák voltak. Igen. A két világháború között éltek az emberek a legegészségesebben. Mert ugye nem volt annyi kaja, nem volt kidobálás. Igen. Most, mint masször beszélek arról, hogy az emberek akkor másképp éltek. Csodálatos ez a világ, de most egy kicsit túl minden megvan. Változatlan azt mondom, hogy fizikai és lelki fájdalom nélküli szabadság, ennél jobb nincsen. Tehát rakjunk rendet ott bent. Rakjunk rendet. Igen. A pénz nagyon fontos, tudom, hogy fontos, de higgyék el, hogy a Balatonnak mai napig is vannak szabadstrandja. Jaj, milyen drága Balaton. Igen, de elmész a szabadstrandra, már nem olyan drága. Vagy még sorolhatnák jó pár dolgot. Jó, tehát Márton, amiért ma jött, azon tudunk segíteni, adok majd egy gyertyát önnek, adok egy szép piros gyertyát. A piros gyertya az erőt jelenti, azt jelenti, hogy ma meggyújtja éjfél előtt, mindenképpen, úgyhogy harmadikán még égjen. Jó. Harmadikán el is kell égni az egész? Nem. Harmadikán még ég, tehát meghaladja az éjfélt. Ma még ég, holnap pedig szépen, ezek égnek 5-6 órát, reggel 3-kor, 4-kor le fog égni, és ez az erőt szimbolizálja. És akkor holnaptól azt mondja, hogy kész, el tudok újra indulni. Nem ilyen vagyok, hanem ilyen vagyok. Ez a döntés mindig az önné. Mindig az önné. Van egy csodálatos film, az a neve Secret, a titok. És ott le van írva nagyon bölcsen, hogyha valaki meghatározza a céljait, egyértelműen leírja, és betartja. Valójában, hogyha 21 napon keresztül egy nap 7-szer elolvassa, beégeti az agyába,